Na, jó reggelt kívánok! Negyedik nap reggel, indulás hazafelé. Ma Sennyig fogunk eljutni, és hát ugyanaz a szállás már nem szabad, ahol az első nap megszálltam, de majd útközben az érkezés előtt a Bookingon nézek valamit. Most az a terv, már megreggeliztem, hogy indulok, és olyan 3-4-8 van, mert hétfő, mert délután 4 körülre 50-60% esőt mutat a Seny térségébe, úgyhogy azelőtt szeretnék odaérni, de erre minden esély meg is van. Most szerintem az út első szakaszáról nem fogok felvételeket készíteni, mert az nem igazán izgalmas, nagyon sok a település, hanem majd körülbelül a Maslenica hídtól Senyig az a szakasz igazán, ami motoros szempontból nagyon jó, ott nagyon kevés a település, és nagyon sok a kanyar, és nagyon jó a panoráma. Körülbelül olyan 360-370 km, mert néhány ilyen kis kitérőt, ilyen kacskaringós partra kitérőt, kanyargós részt még beiktattam pluszba, ezért ennyi, úgyhogy indulás. I'm so addicted to you. Lord, I feel I can't get enough. It ain't them things that you do. Ooh, my future's looking tough. Now I'm running 2 steps behind of the man I used to be. Well, I'm losing my mind, wasting my time on things that'll never be. Nighttime is so lonely, so I think I'll just run around. Started thinking how you're there, and you got me all feeling down. All my treasures that have been exposed, and I feel I'm wasting away. Give you everything I own if I could just have you here today. And I'm so addicted to you. Lord, I feel I can't get enough. It ain't the things that you do. My future's looking tough. Now I'm running 2 steps behind of the man I used to be. Well, I'm losing my mind, wasting my time on things that'll never be. Lord, take a look at me. Na, ide értem, 300, majdnem 370 km, 3-4 van, az eső nem esik, lehet, hogy nem is fog, nem tudom, minden esetre nem áztam meg, és még eszembe jutott, mielőtt teljesen szétpakolok mindent, megmutatni a szobát. Ez az utolsó szállásom itt Senybe, ahol az első nap voltam, ott már nem volt szabad hely, úgyhogy kerestem egy másikat, ez egy picit drágább volt, 14 000 forint egy éjszakára, de nézd meg! Teljesen rendben van a szoba, és a fürdőszoba pedig hát gyakorlatilag zsírúj, tehát teljesen új minden. Úgyhogy na, ez is úgy néz ki, hogy nagyon rendben van, mind a 3 szállás, ahol eddig voltam. Teljesen rendben volt és normális árba volt, és nem tudom, emlékeztek-e, volt egy előző videóm nem olyan régen, a Krék-szigeten voltunk a lakókocsival, ott 65 eurót kértek a kempingbe egy éjszakára a lakókocsi, 2 ember, 2 kutya,
Itt meg 2 ágyas apartmant kaptam 2 éjszakára 67 euróért Makarszkába, szóval na, tehát azért az tényleg egy luxus kemping volt, de furcsa. Még így májusban, az meg még április elején volt. Na és nézd meg, ez a szállás kívülről, egy ilyen kis utcában, de egyébként innen 50 méterre van a főút, és nézd meg, a motor meg itt parkolhat a vadszőlő alatt, ez tök jó. Most pedig elindulunk, bemegyünk egy kicsit a városba. Amikor jöttem pénteken, akkor nem volt időm körülnézni Senyben, mert már 6 óra után értem ide, most viszont még csak 4:30, úgyhogy lemegyünk a kikötőbe, meg van vár, meg ilyesmi, azokat megnézzük, aztán hazafelé meg még beugrunk egy kis boltba, egy sörért, meg vacsoráért, úgyhogy gyertek velem továbbra is. De egyébként arra felé, meg pont arra megyek, ott eléggé szürke az ég, aztán lehet, hogy még a végén lesz eső belőle, remélem megúszom, meg sajnos nagyon nagy a szél, valószínűleg ez nagyon belefúj a kamerába. Az elmúlt napokban viszonylag jól megúsztam a szelet. Feltámadt a szél, szinte alig bírok itt állni. Hát ott biztos, hogy éppen eléggé esik, de úgy tűnik, hogy minket el fog kerülni szerencsére. So I went to see my doctor, 'cause I think I'm losing my mind. Well, he said, son, you don't need that woman. You take 2 of these, everything will be fine. So I told him straight, I don't need no pills, and he just gave me the bill. So I told him I walked away, and I went looking for my thrill. I'm so addicted to you. Lord, I feel I can't get enough. It the things that you do. And now the future's looking rough. Now I'm running about 2 steps behind the man I used to be. And I'm losing my mind, I'm wasting time. Jó reggelt kívánok, 5. nap reggel, utolsó nap, indulás haza. Körülbelül 470 km, Horvátországban végig nem autópálya, Károlyváros, aztán a főváros, aztán pedig Letenye,
és onnantól pedig az M7-es. Az út már egyszer megjártuk idefelé, azért csinálok majd felvételeket, de ti még nem menjetek sehova, ugyanis útközben elmesélem erről az útról a tapasztalataimat, elmondom, hogy esetleg van-e olyasmi, amit másképp csinálnék, elmondom, hogy mibe került ez az egész, úgyhogy érdekes dolgok jönnek, maradjatok velem! My eyelids are heavy, my eyeballs are weary and red. I'm so tired of playing this game called getting ahead. I take 3 steps forward, have to turn around and take 2 steps back. Somebody else come and tell me, is this where I should be standing at? Ez a 23-as út, ami átvezet a hegyeken Sennytől Károlyváros felé, és hát itt elég magasra feljön az út, és idefelé itt olyan volt végig, mintha a felhőkbe mennék, meg nedves is volt a burkolat, most nem igazán, tehát nagyjából száraz, viszont mivel följebb jöttünk, hideg van, mint a fele, meg látod, nem süt a nap. Fölvettem fölülre már az összes ruhát, de most megálltam, hogy a nadrágba a bélést belevegyem. Egyáltalán semmi forgalom nincsen az úton. Most itt az előbb már megálltam, brunyáltam, azóta se jött senki, úgyhogy itt az út szélén fölveszem a gatyá alá a bélést. I can't hold on to your feeling. If it's gone, then so let it be. Understandings. Egy autó 5 percek alatt. Ez egyébként motorozás szempontjából kellemes, hiszen nem kell kerülgetni az autókat. Na és ahogy ígértem, tapasztalatok, konklúziók, tanácsok ezzel a túrával kapcsolatban. Én szeretek sátorozni, vagy legalábbis régebben szerettem. 15-6 éve megcsináltuk például azt is a feleségemmel, hogy a Rogyásig pakolt biciklikkel együtt délután felszálltunk a Splitbe tartó hálókocsis vonatra, ami reggelre ért oda, és utána egy hétig jártuk biciklivel a horvát partokat, minden éjjel más kempingben sátorozva. Nagyon jó volt. Csak aztán a derekamnak egyre inkább nem tetszett az 1 cm vastag matracon alvás, majd már a 10 cm-es felfújhatón is megfájdult. Részben ezért lett 5 éve a lakókocsi, de a kaland és a pénzspórolás jegyében most újra kipróbáltam volna a sátorozást, de egyrészt az éjjeli 8-10 fokok elvették a kedvem, másrészt a csomagolás során rájöttem, hogy a sátor, hálózsák, matrac, stb. Még annyi cucc lenne, hogy annyi táskám nincs is a motorra. A végső lökést pedig az adta meg, hogy letegyek a sátorozásról, amikor megnéztem a Bookingon a szobaárakat. Ezen a túrán 10 és 14 000 forint között volt egy éjszaka. Mindegyik szoba teljesen rendben volt, és ezért ez sokkal nagyobb kényelmet és privát szférát ad, mint egy kemping. Szóval jó döntés volt. Az útvonalról ugyanezt gondolom, az esetleg elgondolkodtató lehet, hogy Letenye és Károlyváros között is autópályán menjen az ember, de egyrészt a horvát autópálya használat drága, másrészt annyira unom és utálom az autópályázást motorral, hogy nekem nem éri meg. Szerintem az időpontválasztás is ideális volt. Ilyenkor még nem nagy a forgalom a 8-as úton, de az időjárás már jó eséllyel ideális a motorozáshoz. Nyáron a hőség és a hatalmas forgalom miatt sokkal kevésbé lenne élvezhető ugyanez az útvonal. Persze úgy meg lehet a tengerben fürdőzni, de az egy másik műfaj, annak majd a lakókocsival indulunk neki.
Mivel motoron nagyon kevés a tárolóhely, a kaját mindig 1-2 étkezésre előre vettem csak meg. Étteremben nem voltam, de így pár napra boltból is megoldható az étkezés, és így jóval olcsóbb is. Zsemle, szalámi, ivójoghurt, kész kajakonzerv, meg ilyesmik. A bolti árak elég magasak Horvátországban, de például a benzin meg olcsóbb. A tankolásra, kajára és szállásra összesen 139 000 forintot költöttem az 5 nap alatt, ami nem kevés, de ennél olcsóbban ezt nem nagyon lehet megúszni. Az is igaz, hogy ennyiből ki szokott jönni egy távra hasonló hosszúságú, egyhetes lakókocsis utazás is kettőnknek. De akkor, mivel van hűtő, kajára kevesebbet szoktunk költeni, szállásra meg semennyit, szóval az egy másik műfaj. Volt ugyan nálam készpénz, Horvátországban is euró van már néhány éve, de egyszer sem kellett, sőt még a bankkártya sem, mert mindent a telefonon keresztül tudtam fizetni Google Pay-jel. A boltokban és a benzinkutakon is elfogadják, a szállásokat pedig a Booking alkalmazásban ki lehet előre elektronikus úton fizetni. Nagy élmény volt ez az 5 nap, nekem megérte. Remélem nektek is tetszett, ha igen, nyomj egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel a csatornára, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!